A hangfelvételeket szerkesztetlen és vágatlan formában hozom nyilvánosságra, úgy, ahogyan én kaptam őket, ahogyan én hívtam le, vagy csatornáztam le, vagy mindegy, hogy hívjuk, és ilyen formában adom át tovább nektek. Beszéltünk erről a halmazról, erről a gömbről, ami maga a változás és a változáshoz szükséges lépések. Ugye ezt képzeljük akkor el úgy, mint egy gömb, ami felfújt lufikkal van tele, és minden egyes lufi egy szükséges lépés tulajdonképpen a változáshoz. Tehát maga a változás az nem lineáris, és nem egyenletes sebességgel történik. És ebben a gömbben a lufik más területen végrehajtandó lépéseket képviselnek tulajdonképpen. Ahhoz, hogy én változni tudjak, ahhoz komplexen kell tekintenem magamra, mert komplex lény vagyok, ugye van egy nagyon-nagyon erős és nagyon-nagyon fejlett tudatom, ami a legmagasabb szintű az ezen a bolygón létező összes élőlény közül. És van ugye ennek egy hajója, ez a testem. És az én egészségem, nagyon sokat mondjuk, de olyan elcsépeltnek tűnik, hogy az én egészségem az a testem és az elmém egészsége egyben. Ha valamelyiknek az egyensúlya megborul, akkor a másiknak az egyensúlyát is megborítja. Tehát ugyanúgy, mint a belső egyensúlyom, amit homeosztázisnak nevezünk, és a minden egyes sejtem kiegyensúlyozott működésének az összessége adja. És hogyha valamelyik sejtem, sejtrendszerem, szervem, szervrendszerem működése megborul, egyensúlya megborul, akkor az egész homeosztázis borul, és nagyon sok esetben eredményezi azt, hogy egy apró picike kis hiba a rendszerben olyan elakadásokat eredményez, amiktől az egész is képtelen működni. Most ez testi szinten ugyanúgy, mint ahogy az elme szintjén működik. Ezeket az apró pici hibákat javítja testi szinten az orvostudomány és a pszichológia, pszichiátria, vagy ennek a spirituális kiegészítője, annak egyik eszköze, ugye a regressziós hipnoterápia is az elmének az ilyen kis elakadásait gyógyítja. Ha én azt szeretném, hogy nálam egy tartós, stabil változás álljon be, akkor ha egy dolgot megváltoztatok, akkor számítanom kell arra, hogy az összes többi dolog is változni fog. Tehát borul az egyensúly, de ebben az esetben én szándékosan borítom az eddigi egyensúlyt, és jobbá szeretném tenni. Tehát a jobb felé fogok dolgozni, és ez nem külső hatás, negatív hatás, illetve negatív egyensúlybomlás lesz, hanem én a pozitív felé fogom fordítani tudatosan az egész működést és az egész folyamatot. Tehát, hogyha egy dolgot megváltoztatok, akkor számítanom kell arra, hogy a többi dolog, ami éppen ezzel összefügg, ugyanúgy változni fog. Ettől nem kell megijedni, ezek jó változások, ezeket én idézem elő, és én fogom irányítani azt, hogy ez milyen mértékben haladjon. Nem fog minden gyorsan haladni, sőt, nagyon-nagyon lassan fog haladni, mert ez az ára annak, hogy én ezt tartósan integrálni tudjam, és folyamatában az egyensúlynak a stabilitását biztosítani tudjam. Bevezetek valamit, azt akkor tudom integráltnak tekinteni és stabilnak, amikor a bevezetett dologgal járó változások egyensúlyba kerülnek. Tehát az is stabil.
Ez lehet étkezés, ez lehet egy szokás, igazából teljesen mindegy, hogy mi ez, mert maga a folyamat az így fog működni. Van az a mondás, hogy ugye a változás maga, vagy egy új dolog bevezetés az egy több lépcsős dolog, és már ebbe több lépcső miatt is idő kell, mert hogy először csak napi szinten változtatok egy valamit a napi rutinomban, amit aztán hetek leforgása alatt formálok kitartóan egy szokássá, majd a szokásból lesz egy életmód, egy életstílus, és utána lesz majd akár hónapok vagy évek leforgása alatt olyan összetevő, ami én magam vagyok. Úgyhogy ez hosszú folyamat, és ugye hozzá kell mindig majd igazítani azokat a dolgokat, amikkel összefügg, és amik szintén változnak egy-egy dolog változtatásával. El kell döntenem, hogy mik azok a dolgok, amik jelenleg nem szolgálnak engem, amiken változtatni szeretnék, és meg kell terveznem, hogy ezekben milyen változást szeretnék eszközölni, majd pedig ezeket végrehajtani. És szokássá majd önmagammá integrálni. Ez lehet étkezés, ez lehet egy sporttevékenység, egy hobbi, egy kikapcsolódás, egy otthonvezetési szokás. Ezeket azért sorolom, mert nem csak, hogy lehet ezek közül valamelyik, hanem amikor én tartós változást szeretnék elérni, akkor ezek mindegyikében kell változást eszközölnöm. Mert az, hogy az én életemet jobbá tegyem, ahhoz ezek mindegyikében lehet és kell is változást eszközölni, ami pozitív. Ami az én fejlődésemet szolgálja, segíti elő, vagy vele jár. Úgyhogy rendbe kell tenni az étkezést, rendbe kell tenni az alvást, rendbe kell tenni a szabadidős kikapcsolódást, rendbe kell tenni a testedzést, rendbe kell tenni az életvezetési, a házvezetési szokásokat. Ez mind egy hosszas folyamat. És most én, amikor ezeket mondom, én nem szeretnék senkit átverni, nem vagyok influencer, én nem akarok tökéletesnek látszani, mert abban nem is hiszek. Úgyhogy amikor ezeket mondom, hogy ebben és ebben és ebben és ebben kell változásokat eszközölni, akkor én ezt úgy mondom, hogy én magam is folyamatában vagyok ezeknek a változtatásoknak. És szerintem, aki azt mondja, hogy ő már nem, ő már tökéletes, ő már készen van, az hazudik. Mert mindig lehet jobbá tenni. Mondjuk én magamról tudom, hogy a mostani életem, életvezetési szokásaim, vagy étkezési szokásaim, vagy az a dolog, ahogyan figyelek magamra, az sokkal jobb, mint mondjuk 3 évvel ezelőtt. 3 évvel ezelőtt ész nélkül bicikliztem műszakba és haza, de nagyon büszke voltam magamra, és igenis egyébként visszatekintve is büszke vagyok arra, hogy azért a heti 100 kilométereket simán lebicikliztem, és mellette még a 12 órás műszakokba 10 kilométereket trappoltam. Tehát egy nagyon sportos életet éltem, ez volt a kikapcsolódásom, ez volt a munkába és a hazajutási lehetőségem, de mindamellett hozzáteszem, hogy ugye ez nekem egy menekülési módszer volt. Az mind nagyon jó, és mind nagyon szép, és azt gondolom, hogy mondjuk az én egyéni adottságaimmal ez egy rohadt nagy teljesítmény. És tudom, hogy az emberek 95%-a nem vállalja ezt a teljesítményt. Képesek lennének rá, csak nem vállalják. De emellett, hogy ennyire sportos életet éltem, a táplálkozásomra, a kikapcsolódásomra,
pihenésemre és a kifejezett alvásomra nem figyeltem. Tehát most, hogy nem sportolok ennyit, meg más oka is van, de az egy nagyon-nagyon hosszas, terjengős mellékág. Most sokkal jobban kell tanulnom figyelni az étkezésemre és a pihenésemre, és majd ezek után fogom újra integrálni mondjuk a kerékpározást, már okosabban. Tehát, hogy a fejlődés útja az ugye ilyen, csinálom, abba hagyom, ehhez ez kell, akkor... Tehát, mint amikor autót szerelünk, és akkor detektáljuk a hibát, ezt meg fogjuk javítani, hoppá. De most abba kell hagynom a szerelést, mert nincs alkatrész. Addig félre kell tennem, beszerzem az alkatrészt, beszerelem az autóba, kipróbálom, jó, most működik, oké, mehetünk tovább. Tehát, hogy ez ilyen. Nem adott mindig minden egyszerre, van, amikor félre kell tennünk dolgokat, valami másban, ami ehhez szükséges, ugrani egyet, fejlődni egyet, és utána tudjuk újra elővenni azt, és abban tovább fejlődni. Úgyhogy komplexen kell az egészet kezelni, mert az ember is egy komplex lény. A tudatomat, az elmémet ugyanúgy kell gyógyítani, fejleszteni, és a testemet is. És ezeket igazából felnőtt fejjel kell megtanulnunk, gyerekként kéne, de nincs senki, aki megtanítsa ezeket. Sem iskolában, oktatásban, sem otthon, mert nekik sem tanította meg senki. Mert az ember az egyéni életútján ezekre rá tud jönni, és fel tudja ismerni, hogy ezekre szükség van, onnantól kezdve már csak az kell, hogy megkeressük azt a megfelelő segítséget, aki ezt meg tudja mondani, hogy mit és hogyan. Ez a rövidebb út, a hosszabb út, az természetesen mindenkinek rendelkezésére áll, hogy az én saját tapasztalatom alapján változtatok ezt, azt és igazítom az utat. És tulajdonképpen ebből áll össze az a gömb, amiben a lufikák, a fejlődésem egy-egy lépése.